Ahhoz, hogy a tartalmainkat robotokba tudjuk rendezni, kategorizálni kell őket. Ehhez szükségünk van a Drupal kategorizáló rendszerére. Ezt a adminisztráció tartalomkezelés kategóriák résznél érhetjük el. Első dolog, hogy létrehozunk egy szótárat, ebbe a szótárba fognak kerülni a kategóriák, vagy más néven rovatnevek. Nagyon fontos megértenünk, hogy a szótár az maga a szempontrendszer. Tehát nem az egyes rovatok az egyes szótárak, hanem a szótár maga a szempontrendszer, ami szerint fogjuk a tartalmainkat kategorizálni. A hír tartalmakat fogjuk benne egyelőre nem hierarchikus szerkezetbe fogjuk ezeket megjeleníteni. Szükséges viszont, hogy megadjuk ezeket. Beküldöm. Most már van is egy szempontrendszerem, egy szótáram. Ehhez adhatom hozzá a kifejezéseket, a kategóriákat, vagy rovatokat, ahogy tetszik. Hát, én most 4 rovatot fogok készíteni. Az első az a Drupal nevet fogja viselni. A második a PHP-t. A harmadik a HTML. A negyedik pedig a CSS nevet fogja viselni. Innen sejthető, hogy én valószínűleg most egy webes alkalmazás fejlesztéssel foglalkozó hír oldalt szeretnék összeállítani. Az egyetlen egy a rendszerben lévő hírünk, ha megyünk és szerkesztjük, akkor láthatjuk, hogy egy újabb beviteli mező jelent meg, ez pedig a rovat, kiválasztatjuk, hogy ez tartalom melyik rovatba essen, mondjuk legyen a Drupal rovat, beküldöm gyorsan, valamint még be fogok küldeni még 2 hírt, egyet ugyanígy a Drupal kategóriába, egyet pedig a CSS kategóriába. Gyorsan beküldöm. CSS kategóriába. És még egyet. A Drupal. Kategóriába. És készen is vagyok. Ha címlapra megyek, akkor a címlapon láthatom a 3 híremet, és mindegyik hír alján, legalábbis itt a garlancs minkben, látható az, hogy melyik rovatba tartozik. Ha kiválasztom az egyik rovatot, mondjuk a Drupal rovatot, akkor csak azok a cikkek látszódnak, amelyek az adott rovatba szerepelnek.